Feltúrtam a havat, de nem találtam sehol ennivalót. Maga állat volt az álmában, ha jól értem. Mondja, van maguknál mentálhigiénis szűrés? Persze, évente. És nem változott meg valakinek a viselkedése mostanában? Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok. Egyedül volt? Nem, velem volt egy másik szarvas is. Egy másik szarvasbika volt a gyűnő. Honnan jött ez a nő? Most jött eszembe, kaptunk egy új minőségeledet, valamilyen Mária. Na és maga mit álmodott Zsóka szívem? Mit csinál álmában? Mozog. Maguk privát kis vicce érdekel. Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok. Hát fura egy véletlen, ugye? Forgive me, here I cannot Hol itt stay. akar fogni, He cut doktornő? out my tongue. Mondd, Lacikám, nincs valami rendesebb arceszed? De Este felhívna? Love Egyszerre me. alhatnánk el. Ez meg ki volt? He threw egy me kolléganőm. away. Nem ismerem. Maga az érintés szokott gondot jelenteni, nem? Forgive me, here I cannot stay. Cut out my tongue, there is nothing Miért to futott say. el? Kerestem a tónál is. Love me, oh Lord, he threw me away. He laughed at my sins in his arms. Csak úgy szakmai kíváncsiságból. A kolléganője álma. Összebeszéltek?